Először azt hittem megjött, jól beszélt, hogy hamarosan nagyon sok édességet fogunk enni. Lehattam. Jobb, ha az ember akkor hiszi el, ha a saját szemében látja. Egyébként is a férfiakat nem lehet úgy csapdába csalni. Így hát éltem tovább a életemet. Táncoltam. Festettem. Sírtam, gondolkodtam a élet nagy dolgain. És segítettem anyának a házi munkában. Teltek múltak a napot, de anyának csak nem múlt el, hol múltja. A újba is megvitattuk a dolgot. Ova néni azt mondta, hogy ne üssem bele a hajom a piacgazdaságba. Inkább menjek játszani. Minden jel arra utalt, hogy engem szabályosan át akarnak vágni. De én nem hagytam magam. Jó van, már elhiszem.